a lakópihenő övezet és a lakópihenő övezet végén jelző tábla közötti területre komoly kresszabályok vonatkoznak az ott lakók biztonsága, nyugalma és zavartalan életvitelének biztosítása érdekében. Kerékpárral ide bárki behajthat, az autósok közül azonban nem mindenki jogosult erre. Ami speciális szabály, hogy oda behajtani csak annak szabad, aki ott azon a területen lakik, illetve oda látogatóba érkezik, főszabály szerint, illetve a célforgalommal behajtó más egyéb tehergépjárművek, például, hogyha tűzifát visznek, vagy autóbusz odaszállít gyermekeket, akkor szabad behajtani. Áthajtani nem lehet a területen, még hogyha rövidebbnek tűnik az út, hogyha áthajtunk, akkor sem, meg kell kerülni a területet. Ellenkező esetben akár 50 ezer forintos helyszíni bírságra is számíthat a szabálytalankodó. Aki szabályszerűen ott lakva hajt a táblával jelölt területre, annak is figyelnie kell, például a sebességkorlátozásra. Ugyanis ha nincs járda, a gyalogosok és kerékpárosok az út teljes szélességét használhatják, ezért itt mindössze 20 km/h haladhatnak az autósok. A 20 kilométert azt ugye elég könnyű túllépni, tehát hogyha sebességmérés történik, már egy 50-es sebességgel is komoly bírságra számíthat, több 10 000 forintra, aki ott túllépi a sebességkorlátozást. Illetve, hogyha a rendőri intézkedés során megbizonyosodnak arról, hogy ő nem ott lakik, nem odaérkezett, nincs semmi célja a behajtásának, akkor akár fel is jelenthetik, vagy pedig helyszínbírságot szabhatnak ki. A lakók aláírásgyűjtéssel kezdeményezhetik a rendőrségnél, hogy egy adott lakópihenő övezetre fektessenek nagyobb hangsúlyt. Ilyenkor gyakoribbá válnak arra az ellenőrzések, de ha szükséges, sebességmérő eszközöket is elhelyeznek az adott övezetben.